Na szevasztok, hát eltelt pár év mióta én akár közzétettem valamit a channelemen, ennek volt oka, nem volt oka, nem tudom, ki tudja. A lényeg az, hogy egy teljesen új elemzéseket szeretnék csinálni, természetesen elemzések, mert maradok hű ahhoz, amit elkezdtem, csak annyi, hogy kitöröltem az összes videómat, ami régen volt, teljesen újakat csinálok, jobbakat, stb. Na de mi is az oka annak, hogy én újra itt vagyok és nem máshol? Hát az, hogy láttam, hogy Lomi 11 az már nem készít videókat jó ideje, és szeretnék egy olyan sorozatot készíteni, hogy ilyen pótelemzések, hogy szintén úgy, hogy azért mégis legyenek minőségi elemzések, olyan remélem, hogy majd minőségi munkákat adok ki, jók lesznek, tetszenek. Hát igen, szeretném bepótolni a Lomi 11 hiányát, hát vagy sikerül, vagy nem, lassan már készül, vagyis hát már készül a új videóm, úgyhogy várjátok szeretettel, még pár dolgot szeretnék mondani így a múltról. Már is az első igazság, 14 éves voltam, amikor az első videóm készült, most vagyok 17, lehet számolni. Hát igen, egy apám kis kocsmájába Balatonon leültem a laptop elé és gondoltam, ja, itt van egy ilyen alap, elemezzük ki, méne, hát nem. És akkor így jöttek a videók, jöttek jó kommentek, rosszak, mindenféle, fekete-fehér. De ennek vége. Gyerek voltam még, csicska, tényleg egy pöcsfej, úgyhogy ennek mind véget szeretnék vetni. Hát remélem majd jó hatást hozok az új videóimmal, és több nézettség, nagyobb poénok, stb. Szóval srácok, lányok, kövessétek a channelem, új videó hamarosan, már meg is van az alanyom, hahaha. Ennyit szerettem volna mondani, szevasztok! Beamer Benz a Bentley, the scheming don't affect me.